Csomagba lehet méreg, vagy balta, vagy pisztoly. Egy munkanás, egy jobb sehol. Akcióba lép ez a gang. Már az általános iskolában, sőt 7-8 éves koromban a Nemzeti Bank rajzszakkörébe bejártam pomázról. Hetente egyszer, mikor fölfedezni vélték a képzőművészet irányában a tehetségemet, elég határozottan a képzőművészet irányába indultam, és aztán egyenes út vezetett a Képzőművészeti Gimnáziumba. Első és másodikos művészettörténeti munkafüzetünk volt. Ez az őskori Millendorfi Vénusz barlangrajzokról készült skiccek, majd az egyiptomi műemlékekről készült rajzok. Voltak rajzfilmes gyermekkori élményeim, többek között a pomázi, később leégett moziban láttam a Tűzmadár című szovjet mesefilmet, amit nagyon élveztem, aztán hát általában szovjet mesefilmek voltak abban az időben, de azok nagyon jó minőségűek voltak, ugye komoly disneyánus hatás alatt nagyon míves filmek készültek, de eszem ágában nem jutott, hogy én rajzfilmes legyek. Én nem vettek föl első évben a főiskolára, én így származásilag nem igazán számíthattam arra, hogy itt kapkodni fognak utána. Akkor az volt a módi, hogy elment az ember egy évre ide-oda dolgozni, aki nagyon jó pontokat akart, akkor az elment az iparba, a gyárba. Na akkor viszont a Pannonia éppen fölívelő időszakát kezdte élni. Macskási Gyula irányításával ügyes kezek rajzolják a Pannonia Filmstúdióban a rajzfilmek kedves alakjait. Megjelent egy amerikai producer, aki kapott az édesapjától $1 millió, hogy abban kezdjen valamit, és ő úgy gondolta, hogy rajzfilmet akar abból csinálni, és akkor volt a Artúr a Kisangyal sorozatot rendelte meg a Pannoniánál, azt hiszem a Dargai Attila készítette el a kis pilótját. Arra kerestek munkatársakat, szóval kapacitást kellett növelni, mert a rendelkezésre álló rajzológárda, ami ugye akkor elkészített a Macskási 20 perces filmjeit, meg reklámfilmek készültek, hát az nem volt elég egy ilyen volumenű munkához. Kijöttek a kis képzőbe, és a végzős diákok közt kerestek, és ajánlották, mint munkalehetőség a rajzfilmet. Ez úgy sokkal vonzóbbnak tűnt, mint hogy valami egy árudvart söprögessen az ember. Úgy gondoltam, hogy jó, ez egy nagyon vonzó közeg, színészek, fiatal, csinos, kifestő lányok. Ott úgy eltöltöm azt az 1 évet a következő felvételiig, és akkor viszlát. Akkor fordult meg a dolog, amikor az első mozgáspróbát meglátta az ember, amiben benne volt a saját kezemunkája, egy álló rajzot, egyiket a másik után rajzol, és akkor az életre kell. Hát az egy fantasztikus élmény volt átélni, ahogy az én munkám ott mozog, és jól mozog. De attól nem azért mozgott jól, mert én mozgattam jól, de a Dargai jól mozgatott, de ez egy élmény volt, és akkor ezt szívesen csinálnám. Közben a karrier beindult, annyira nívós és jó feladatokat kapott az ember, hogy az egyébként is nagyon kellemes és vonzó közeg, amit a Pannonia mint munkahely jelentett, az egészen egyértelmű volt, hogy ezt meg kell tartani. Plusz benősültem a szakmába, 24 éves korom tájéken megjelent a folyosó túloldalán, a Matolcsi előszobájában egy ifjú hölgy, aki nagy érdeklődést keltett ott általában a hímnemű kollégák körében. Ternoszky Bélánél született Ács Karola. Voltak ott a Pannoniában, nem csak a rajznál, hanem inkább a szinkronban, ott voltak ilyen nagy dúvadak, akik nagyon rácuppantak Karolára, és nagyon meg voltak sértve, hogy nekem sikerült elhalászni előlük.
Pumukliban, meg a külföldi munkákban ő volt a gyártásvezetőnk, mindenki nagyon-nagyon szerette, tisztelte, mert olyan alkat volt, hogy mindig mindenkin segített. Mikor visszakerültem a katonaságtól, akkor először a Szabó Sipos Tamás indult a Homo Faber című filmjével, és akkor kellett stábot keressen, és én mivel gazdátlan és otthontalan voltam éppen, tehát ilyen szempontból szabad úszó, szabad felhasználású kollega, akkor ő kért fel, és akkor már kulcsrajzoló lettem. És itt vagyunk mi, kortársaim, minden eszköz birtokosai. Egyformán érdekel bennünket mélység és magasság. Világképünk kiszélesedett és elmélyült. Beindult a Gusztáv, és a Jankovics Marcinak stáb kellett, neki is, a Homo Faber befejeződött, és akkor hozzákerültem kulcsrajzolónak. Szóval jött egy újabb hullám, aminek a tetején a tajtékkal együtt megint egy szinttel magasabbra kerültem. A lehetőségek, adottak voltak a lehetőségeket, meg lehetett ragadni. Beérett az idő arra, hogy lehetőséget kapjak önálló saját film rendezésére, de miből? És hát kézenfekvő volt, hogy tényleg a Dodi, akkor már azért nagyon szoros munkakapcsolatban voltunk a sorozatok révén, és kiderült, hogy a humorérzékünk, vagy a humorhoz való viszonyunk nagyon hasonló. Ő is szerette ezt a kicsit fekete humort, egyforma rajongásra szerettük Rejtőt, Karintit, szóval volt egyfajta lelkirokonság, a állatszeretet, kutya neki is, nekem is. Первый урок Лиза и Петр гуляют. Ай-яй-яй, нет, так нехорошо. Не гуляют, а гуляют. A sport, itt nem stimmeltünk. Ő tudta, hogy én nálam a sport az tenisz, pingpong, tollaslabda, foci, az egy nagyon síelés, lovaglás, nagyon fontos szerepet játszik az életemben. Ő meg azt vallotta, amit Churchill, hogy az no sport, az egy veszélyes dolog, nem semmi, nincs rá szükség. Elkészítette a Modern edzésmódszer című filmnek a forgatókönyvét, gyakorlatilag nekem címezve. Benne volt az ő szkepszise is a túlhajszolt sportok iránt, de az én vonzalmam is. És hát innentől kezdve minden filmem, minden forgatókönyvét ő írta, miért is kerestem volna máshol. Az akadémiai székfoglalómban azt mondtam, hogy minden, amit tanultam a szakmából, azt a Jankovics Marcinak köszönhetem, és minden, amit elértem, az viszont a NEP-nek. Temesi Miklóstól a Macskásin át mindenki csinált Gusztávot, és ahány Gusztáv, annyiféle volt maga a Gusztáv, de a szellemiségével, a történetek, a poénok, azok egy színvonalat, nagyjából egységes színvonalat képviseltek. Először is annak idején bődületes szériaszámot ért el a Gusztáv, ez nem televíziós sorozatnak indult, a híradó és a nagyjátékfilm közt ment, és hallatlan népszerű volt. Ha a főcím dal fölcsendült már, akkor már fölmorajlott a moziközönsége, és várták és élvezték. Aztán a televízió átvette, és a televízió rendelte, de nem találta meg azt a műsor struktúrát, ahol ezek az 5 perces filmek vetíthetők, vagy megélhetők lettek volna, adásba kerülhettek.
A Gusztáv ilyen szempontból hát mostoha gyerekként elfelejtődött, abból táplálkozik, amiből a Mézga család, tehát a kisember problémái és annak a kicsit sutalbot csinálta megoldásai. Néha légy bolond, egy kicsikét elrepül úgy a szürke gond, terül az ég. A Pannonia televíziós sorozatai meglehetősen szép sikerrel futottak a televízióban, úgy gondolta a televízió is, meg a Pannonia is, hogy ezt a gyakorlatot folytatni kellene. Nepp Józsefet, a Matolcsi, az igazgató behívta, hogy Jóskám, kellene egy újabb sorozat. Vette a feladatot, hazament, és megszülte kérem a következő sorozat koncepcióját, és aztán a 13 szinopszist, amivel a televízióhoz ellátogattak, és a televízió egyetértően bólintott, de egyébként olyan volt a televízióval való együttműködés, hogy amit ajánlottunk, vagy amit kínáltunk, az szokszó nélkül elfogadta, vakon bíztak a Pannonia alkotóinak a képességeiben. Kígyónak lábsó, madaraknak fogsor, diktál a beteg, írja a doktor. Beszél majd az utókor. A doktor Bubóról. Így nézett ki, amikor munkába került egy epizód, hogy csatolva voltak a figuratervek, kézzel megrajzoltuk, vagy kézzel, vagy géppel, mellé lett az instrukció és az éppen aktuális jelenethez szükséges vagy elhangzó dialóg, és ennek alapján aztán az animátor készhez kapta, és legyártotta, elkészítette a filmet. Ezeket a képes forgatókönyveket a Nepp Jóska készítette. Tulajdonképpen a munkamegosztás az úgy volt, hogy ő az előkészítésben fejtette ki a tevékenységét, és aztán a gyártás, a stábbal, a kollégákkal való foglalkozása az rám maradt, és aztán a végén a hangosítás az már megint érdekelte őt, és a zenefelvétel vágásnál kapcsolódott be újra a gyártásba. Jött egy koprodukciós lehetőség, megkerestek minket, hogy szeretnének a Alice Scout nagyon népszerű regény ciklusából filmsorozatot csinálni, és ez egy 15 éves együttmunkálkodás alapját képezte az Infa filmmel, ami után a Pumuckl 2 szériája elkészült, aztán a Leo sorozat, aztán a Meki és barátai, amely a magyar televízióban Tüskeböki és barátai címmel ment le. Todi megírta, de ezt nem célzottan nekem, hanem a felkérésre, Matolcsi időnként, Jóskám, kéne egy sorozat szinopszist vagy valamit kitalálni, akkor hazament, kitalálta a Mézgát. Kéne egész estés film a Gémes Jóskának. Csomó egész estés forgatókönyv vagy szinopszis volt a fiókjába. Ez viszont tulajdonképpen saját maga számára nem akarta megcsinálni, csak a saját ötletét öntötte formába. Senki soha nem fog tudni semmit, még az nem mondja meg, ha félni kezdett valamitől. Amit itt látott, minden igaz, erről ennyit. Szíves megrendelését várva vagyok, legkiváló tisztelettel. Ha valaki az útjába elvisz minket megtalál, és ennek jól már tudja azt, hogy mit jelent. A Four Brothers című Manhattan Transfer lemezt megkapta valakitől, vagy ezt hozott, és ezt hallgass meg, és az annyira megtetszett, neki egyébként is nagyon muzikális valaki volt, és a jazzt is imádta, hogy na erre kellene valamit csinálni, klipet kéne csinálni, a klipre viszont rá kéne építeni egy történetet, és abból egy egész estés filmet, és akkor ő már túl volt a Megalkuvó macskák filmjén, tehát az, hogy zenére csináljon valamit. Egyedem, begyelem, tengertánc, cica, mica, mit kíván? Nem kívánok egyebet, fogjuk meg az egeret! Kunc Román, akivel akkor én már a Pumuckl és a
Meki kapcsán együtt dolgoztam, és tudta, hogy a Gusztáv filmekben is én melyik epizódot csináltam, és az melyik az, ami ehhez úgy passzolna. Kezében volt a forgatókönyv, és azt mondta, Béla, ez neked való. Igen, nekem való, jó, akkor pályázzunk. Pályáztunk, a Dodi természetesen rendelkezésre bocsátotta, és akkor azt szépen annak rendje módja szerint elutasították. De nem zárták ki, hogy ha erre a Pannonia talál koprodukciós partnert, vagy saját erőből, akkor készítse el a Pannonia, nem tiltják meg. És aztán beesett váratlanul a Széfel külföldről. A Matolcsi éppen szabadságon volt, és Kunc Román helyettesítette, úgyhogy ő tárgyalt a betévet leendő producerrel, aki azért jött haza, hogy a magyar kultúrába fektessen egy kis pénzt, lévén, hogy kint Kanadában az olajbizniszben komoly vagyonra tett szert. A Pannonia az viszonylag elérhető távolságban volt, és kijött. Kunc Román a kezében nyomta a kép és forgatókönyvet, és magyarul nem volt akkor még lefordítva se németre, se angolra. El tudta vinni, egy éjszaka alatt elolvastam, magyarul tudott, beszélt, és másnap visszajött, hogy ez őt érdekli, és szerződjünk. Így jött létre a dolog, és így került én hozzám a Románon keresztül, és ez a rövid történetem. Nem olyan rövid, mert 2,5 évig eltartotta maga a gyártás, és idestova 35 éve, hogy még tart ez a történet, hál' Istennek. Safranek. Hívja fel Schwarzot. Azonnal keresem fel. Igen, uram. Safranek? Igen, uram. Valami újabb baleset? Borotválkoztam, uram. No, de a keze? Abban volt a borodva, uram. Szegény Safranek. Ez a sorozatos balszerencse. A siker az berobbant. Ami váratlan volt, a hivatalos reakció. Azt viszont hát nem esett jól, természetesen tanácstalanok voltak, nem voltak képben a hivatásos filmkritikusok, hogy most lehet-e ilyesmit, szóval ez azért abban az időben elég meglepő volt, hogy ilyen nyugati filmekre utaló parodisztikus elemeket felsorakoztatott, de James Bondtól a katasztrófa filmeken át, a science fiction-ök, szóval ezek épp hogy csak ismerkedett velük a magyar közösség, és nem volt hivatalos állásfoglalás ezekkel szemben, hogy ezek a nyugati sikerfilmekhez hogy viszonyuljon a hivatalos kritika. És hát ilyen mértéktartó távolságtartással kritizálták, inkább negatív kicsengéssel. Nem a bemutató, mert a bemutató nem mérvadó, mert ott kollégák, rokonok ülnek először, és persze, hogy ováció és taps van. Elmentem és vettem jegyet a Vörös Csillag moziba, és beültem nézőként, és hát végigéltem a reakciókat, a közönség reakcióit, és a végén a kifele áramló közönség egymás közt mit beszél, és akkor nem tudják, hogy én vagyok az én filmem. Na ott le lehetett mérni, meg aztán jöttek, hogy a buszon beszélt két fiatal, és láttad már, most a kurva jó, és trágár módon, de a fiatal publikum az nagyon oda volt. Te hallod őket? Persze, kabócák. Hülye, a rendőröket kérdem. 5 perccel előttem őket. Jézus, Atya, Úristen! Az igazi mozgatóerő a Pannoniában is, és a személyes sorsomat illetően is, ez a közeg, ez a belső erő, ami itt a kollégákban, a kollektívában megmutatkozott. Hát először a Dargai Attila stábjába kerültem, aki ugye nem kell ecsetelni, hogy mekkora figurája volt a magyar animációnak. Utána a Jankovics Marci emelt ki a Dargai
stábból, és léptetett elő az ő beinduló munkáinál animátornak, és rögtön ezután következtek a Nepp Józseffel együtt töltött, és nagyon-nagyon szoros barát és munkakapcsolattá váló évek, évtizedek együtt kellett tulajdonképpen a Pannoniától is eljöjjünk akkor, amikor annyira beszűkültek a lehetőségek, megszűnt a korábbi állami dotáció, akkori formája, a televíziók egyáltalán nem rendeltek annak ellenére, hogy már nem csak a magyar állami televízió volt, mint piac, hanem a kereskedelmi televíziók is, de mindjárt azt hittük, hogy majd most jön a nagy második felvirágzás, pont az ellenkezője következett be, úgyhogy a földduzzasztott létszám és a sok eszkimóhoz egyre kevesebb fóka volt, és aztán így mi úgy döntöttünk, hogy önálló vállalkozás formájában próbáljuk meg a további animációs életünket. Mint látható, most is itt vagyunk, és ez az itt eltöltött közel 35-40 év, ez nem múlt el nyomtalanul, és a szívünk, mi még mindig pannoniások vagyunk.